csak megkérdezni, hogyha egy önkormányzatnak 1.378 millió forint a bevétel és 975 millió forint a kiadás, akkor hogy megy csődbe? Ez kiderült a csődbunokság alatt? Igen, kiderült. Akkor válaszolnék arra, hogy olyan gyümölcsöntes feljelentések vannak, amelyek itt a közműcsukat közöttük próbáljuk találni, hogy most kerültetek helyzetételre. Tehát 2017-es költségvetés nem a valóságot tudni. Hát igen. Nem, a 2018-ról van a 278 millió technikai jelenlegi bevétel, gyümölcsöntes bevétel történik meg. Ami eddig nem volt benne? Igen. Tehát magyarul a bevétel fiktív. Ezt a korábbi jegyzőknek kellett volna azon a részben, hiszen ők a jogi jutalásra. Igen, megoldásra, mert nem tudom, hogy vizsgálunk.